Na, akkor megint itt lennék. Folytatjuk tovább onnan, ahol abba hagytuk. Tehát ott jártunk, hogy a támadást szeretném megmutatni nektek. Itt volt egy elkövető. Gallen művész néven fut a játékban. Mint látjátok, milyen szintű okos kis emberkékkel próbálkozik. Hát nézzük meg, hogy mire jutott ez a jóképű. Na szóval. Azt mondja, megrakétázzuk az én kicsi rakétámat, neki a boom kanonnak, úgy, még egyet neki odaföl, nem tudom miért mindenki azt lövi szét először, de hát egyéni szociális. És akkor jönnek a tankok, meg a kályhacsöves, és már neki is támadnak. A disznópörzsölő beindul, kérem szépen, és bekormolja itt a képernyő alját nekem. Kicsit fölgyorsítjuk a folyamatot, a látvány a lényeg, úgyis, szalad, jaj a seggem, jaj, új, hajaj. És mint látjátok, azért a mortárok szépen szedik a dolgozókat itt lefelé, úgyhogy van mit aprítani nekik. Most kijött a szélére a jó képességű barátunk. Hát itt egy kicsit megaprította, de közelebb nem jut. Na most. Ez az, hoppá, és már szólhatunk is a temetkezési szolgáltatóknak. És köszönjük szépen a részvételt, ez ma nem jött össze. Nem lépünk ki, hova mész? Na szóval. Nézzünk akkor meg egy másik támadást. Hát őt megismerem a kézírásáról. Ő itt a Bruce Lee nevelt fia. Hát egy görbe este után sikeredett be ez neki. Na, nézzük az ő harcát is. Hogy hogyan smint. Hát ő valamivel rövidebb életű volt nálam. Szintén folyamatot fölgyorsítjuk. Úgy. És már jönnek is. Kemények vagyunk. Igen, kemények vagyunk. Igen, kemények. Aztán meghullunk, mint a legyek. Haha. Úgy, neki. A malacpörzsölők aktívak, beindulnak a mortárok. Úgy. Hát közben csingasguk leszarja az egészet, ő csak csinálja a szobrokat, ezt elhihetitek. Úgy, és mint látni, hátulról beindul a bunkanon, és a mortár szedi is. És vele is meglennénk. Tehát, hát mokodj. Na, azt mondja, hogy na most itt a sok jó dolog mellett, mondjuk mutatok először még egy támadást esetleg. Na hát Howard művész úr már régóta próbálkozik, de nem nagyon történtek sikerek nála. Szintén, hát a támadás eleje mindenkinél ugyanaz. Úgy, így van, mintha csak egymást néznék filmen. Jönnek, ugyanaz a szituáció, ugyanaz a forgatókönyv. Majd a kis orvostan hallgatókat is küldött hozzá, azokat a kis fehér fejűeket, de hát így sem sikerül neki a mutatvány. És még 37, 33, és már buknak is szépen lefelé a fiúk. Aztán így, hazamegyek, elegem van, hazamegyek, kész. Na most, hogy a sok jó mellett, akkor térjünk rá arra, amikor is nem tudom megvédeni magamat. Ők lennének ezek a villámló, botot kezükben tartó warriornak nevezett emberkék. Hát sajnos. Ők nem igazán. Ők gyors halál. Tehát berakétáz.
berakétáz, és szerintem már nyomja is. Sorsítunk a fokozaton. Füstöt neki, föl a bázisig, és akkor most nekiesünk. Hajrá, bum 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 bum. És minden hiába. Ennyi történt. Úgy. Háj. Tehát itt láthatóak a védések, tehát hatásos a bázis. Tehát én azt mondom, hogy kisebb szinten, tehát így 39 környékén még nyugodtan. Ho-ho, közben elkészültek itt a mindenféle eszközök. Na mindegy, majd később begyűjtjük őket. Tehát összességében egy stratégiai, fejlesztő és okos játék, amivel időt lehet eltölteni, és mégpedig nagyon jól. Hát szerintem ennyi. Egyébként a reklámot itt a végére szeretném hagyni. Mindez az egész játék a Magyar Boom szakaszban történik. Aki gondolja, csatlakozzon hozzánk. Köszönöm a figyelmet. Metro Goldwyn Mayer.